Na sziasztok, üdvözlök titeket! Jelenleg úgy döntöttem, hogy fellépek a Magyar Mikába, mert amúgy kíváncsi vagyok, hogy ki bífel, kíváncsi vagyok, hogy ki a kedves, ki a normális, illetve aki ilyen normális, meg minden, annak küldök egy kis Robloxot is, úgy elveztem a mai napot. Túl kezdjük is el, aztán benyomom majd a mikrofont, és akkor... Ja, na nézzük. Menjünk valaki az oda. Nem tudom. Csak ezt Sziasztok! mert... Szia. Szia. Hogy vagytok? Jó, Dani, van egy kis Robloxod? Persze, adok, persze. Azért, mert normálisak voltatok, azért adok. A legtöbb ember csak bífel. Új skinre gyűjtök, úgyhogy támogathatsz egy kicsikét többen, ha gondolod. Nagyon szívesen ennyit adtam most, bocsi, de szia. Jó, na! Kér kölcsön van. Kér kölcsön. Az fingás. Hellóztók. Látod, gyerves, ide akartalak elhozni téged. Mikőne tartozok neked, Dani, vagy mi a faszom? Mi? Mondd. Úgy Tartozok sajnálom. neked? Nem. Olyan jó gyerek Akkor jó. voltál, de tényleg. Ember. Na mindegy. Szia, Macsek. Szia. Hogy vagy? Jó. Az jó. Te hogy vagy? Jaj, bocs. Elflyoltam. Jaj, meg vagyok. Most jelenleg videózok, aki kerül YouTube-ba, aztán ennyi. Mire videózol? Hát, hogy így ki az, aki bífel, azt igazából így ennyi a YouTube-ba. Akár köszönhetsz is a nézőknek. Na, akkor De hogy megyek. csinálod? Hát hogyan, hát Oké. OBS-sel felveszem azt úgy. Jó. Jó, én mentem, szia. Bocsánat, vak vagyok. Nem tudok számolni. Nem nagyon szeretek úgy emberekkel úgy kommunikálni, leginkább picit azért velem nagyobb korúval, mert igazából nem tudom, lehet beszólni, nem tudom. Na, mondjuk azért vannak kedves emberek is, mint ott láttátok, ott is normális volt. Csajszi maradt. És még felette van egy Aha. Jaj. Jó. Sziasztok, hogy vagytok? Sziasztok. Jól vagyunk. Na, örülök neki. Most jelenleg YouTube-ra veszem fel a videót, aztán jó, OBS-en. Az jó. Az büfegés volt. Az igen. Ilyen elég. Aj, Hásjött itt a ekkor, hogy ilyen voltam. Sziasztok. Igen. Tiszteltem az úrnak. Tudsz enni egy kicsit? Nincs az a baj. és jelenleg ő itt az egyik fandom, aki a legjobban látom, Zalám. Igen, nagyon jó el szoktunk lenni, tényleg ő első legjobb haverom, és hát ja. Most pedig felfedezzük a Magyar Mikápot jobban is. Hát nem? Menjetek. Hát gyere velem, gyere, menjünk. Hát de te repülni tudsz, végig tudod mutatni az egészet, nem? Tudom, de általában emberek Nem tudunk adni, most bocs, nem tudnánk adni semmit. Hát aki normális, meg kedves, annak adok. Anyád! Én úgy terveztem, hogy adok egy pár Robuxot embereknek is igazából, meg minden. Szóval ja. Annyi a lényeg, hogy itt nem annyira ajánlott a kiskorúak játéka. Nem tudunk adni csibészt, és te úgyis megkéseltél. Én adhatok, figyelj, kedves vagy, akkor én adok. Ki ölt meg? Na, gyere, adjál. Te öltél meg, testvérem. Te késeltél meg, vagy nem tudom, valaki megkésett, azt meghallom. Én nem Itt is. mi a címez? Kajak. Hello, szia, van egy kis drogod? Hát az szép, Úgy van? Te. van egy kis dolgod. Oj. Cső. Nincsen. Ciao. Cső, Neo. Az Na, itt hangtesó, már az beült. hangtesó. Mert már beült az a voice changer, na mindegy. Mi van? Na mi van?
Amúgy most lehet, hogy hülye leszek, de megkérdezem, hogy te most akkor mi is akarsz lenni? Mert ezt hogy ért ez a... Hát nem tudom, hogy a karakter miről szól, vagy miből van. Ja, értem, miről beszél. Ez ilyen Flash, ilyen nem tudom, ilyen... A Marvelből. Marvel, mi van? Nem? De szerintem nem a Flash, ez valami más. Ja, igen. Tényleg Flash. Ja, ez Jaj, nem a Flash. vágom. DC, de... Marvel nem úgy. Ja. Hasztal is, ja. Oksi, szia. Háj. Pedig elég érdekesnek tűnik ez a magyar make-up szálló. Hát nem? Nagyon Sziasztok. érdekes, nagyon. De unom már. Hagyjuk. Na, hagyjatok csak, srácok. Dick. Nem, bocsi, nem. Normális embereknek adok. Igazából én adtam már most a Bugsot igazából a videóba. A legelején. Most ilyen jó kis ilyen Halloween-i biom van. Feeling amúgy. Eléggé jó. Az egész, ahogy meg lett csinálva, amúgy itt geci nagy pók is. Ott. Aztán ennyi. Hát te mit csinálsz itt? Leestem. Engem bazd meg. Mert Oda megtehetem. nem menjünk. Kaptam. Te. Nem jó a kis kutyám? Nem, a tiédet add meg. Kutyának van listája. Igen, van listája, képzelre. Melyik Gyere, listája? Szalám. Én nézőként nagyjából semmit nem kérek, én csak annyit kérek, hogy kommenteljetek, meg kíváncsi vagyok, hogy mire vagytok kíváncsi még. Milyen videót töltsek fel, értitek? De mik ezek a nevek? Nézzétek már meg. A párt fasszal, husival. Az gyönyörű. Nem is vannak ilyen képesszeim, de most... vannak ilyeneim. Dani, Na mondjad. Mondd. Mondd. hallottál? Nem. Én csak vidit vettem föl, ilyen, itt is fel lehet venni vidit, csak nem lehet hallani senkit. Ja, vágom. Most azért felveszem, hogy kibír fel, de amúgy már szerintem lassan leállítom a felvételt, aztán ennyi. Gondoltam, kellene már egy kis magyar make-up content, mert amúgy nem nagyon találtam. Így egy videót találtam, ami még a régi mappon volt, amikor voltak, tudjátok, ilyen tengerpart, víz, meg ilyesmik voltak még ugye a régi mappon. De akkor ez a rész még itt volt, csak akkor így volt, hogy arra volt a kezdőhely. Itt van egy zárka, és akkor szerintem gyere be, Zalám. Gyere. Hát akkor Mi van? gyere be ide. Na jó van, akkor szerintem akkor én elköszönök tőletek. Nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Nem szeretek itt lenni. Jó, oksa. Én nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. Na, csőztök.